Azt a gombot akartam! Faszom, miért tud célozni? Minden válasz ki már 10 perccel előtti, hogy hova fog épülni. No. Majd, bazd meg! De bazd meg ott a korlát! Na. Ez meg is lesz. Nem tudom kijelölni, mert mindegyik túl messze van. És azt bármi skillt használhatod volna, csak azt ne. Hát kétszer nem tudtam hílelni, és erre ráül akkor oda. Megperdőcsölt a lábam. Ezért nem szabad elbízni. Annyiszor megyünk ki, előbb-utóbb le fognak a hordások ölni. Valaki amúgy számolja, hogy ez hanyadik meg. Itt vannak! Halló, haszkalap! Jó! Kihasználom. Jó, te fogás! Na most ütött az órát. Onnan többet nem jössz! Na menjünk be! Az egész csapat! No! Ugye megölt? Nem. Magammal vittem! Hát Balázs! Az kutyaszorítóban. Hogy kirepült? Már jönnek. Megmérgeztek! És belehalt! És megmérgeztek! Csak fedezzen, dobáld rá a gránátot! Az én vagyok! De egy emlés is ott. De én voltam az Igen, mert ide jött a bálint, és az... Mi? Ez nem a bálint, ez valaki álcában. Igen. Szép. Nem tudtam, hogy ilyet is tudnak. Hogy? Úristen, mi az, hogy nem tudtad? Mióta játszol már? De megint én vagyok! Azt hiszem, hogy az álcában. Mi az, hogy kinyitottam? Élsz még, Balázs? Igen. Kijöhetsz? Ne. Túl akarom élni. A kanyarodásnál azért. Ó, igen. Ne. Rajta maradtam. Jó. Tényleg. Bocsánat.